Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, és szeretettel köszöntöm vendégünket a vonal túlsó végén, akivel egyébként személyesen szoktunk találkozni, de mivel nem tartózkodik Magyarországon, ezért telefonon kerestük meg, és nagyon köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Hollai Hess Otto, publicista, író van itt velünk a vonal túlsó végén. Üdvözlöm! Kezi csókolom, Rita, és mindenkit köszöntök, a hallgatókat, nézőket. A karácsonyi üdvözletet azt majd a végén mondom be. Szuper, köszönjük! Ja igen, talán azzal kezdeném, Rita, hogy mivel nem vagyok Pesten, hát nem tudják az emberek, hogy hol vagyok, röviden Bajorország, Münchentől körülbelül 20 kilométerre észak-nyugatra van ez a városka, aminek a neve Dachau. Na most gyorsan mondom, az idősebb generáció ismeri ezt a várost névről, a fiatalok nem nagyon. 3 mondat, egy nagyon-nagyon régi város, már a rómaiak idejében létezett, és most egy fejlődő, nagyon erősen fejlődő, kb. 45-48 ezer közötti lakosú város, nagyon rendezett, nagyon kedves. Hát persze rengeteg óriási fejlődésen ment keresztül, mivel Münchennek egy ilyen kertvárosa, nagyon sokan kiköltöztek, főleg a digitális forradalom után. Nagyon drága város, mert feldobták az árakat. Itt élek már elég régen, és hát innen beszélünk. Rita, mi az első kérdése? Talán egy ilyen világpolitikai? Igen, mindjárt átérhetünk a világpolitikára, de ha már egy kicsit bemutatta azt a várost, ahol él, és említette azt is, hogy régóta él ott, tapasztal változást, akár abban, hogy az emberek hogyan érzik magukat Értem. Persze, a legfontosabb, látja, kezdek öregedni. Hát a legfontosabbat elfelejtettem. A város arról lett sajnos híres, hogy 933-ban Hitlerék, a nácik itt építették, itt indították el a KZ-et, a koncentrációs lágert. 12 évig, 45 tavaszán szabadították fel az amerikaiak. Sok szenvedés, sok kín jelzi ennek a koncentrációs lágernek a történetét, de erre nem térek ki. Erről lett sajnos híres. Na most a kérdés, Rita, itt, ha megyek az utcán, nem veszek észre semmit. Akkor veszek észre valamit, ha valaki ismerős, aki mondjuk sejti, vagy tudja, hogy hát foglalkozom a politikával, megkérdezi, hogy Herr Hész, mi lesz? Uram, mi lesz? Lesz háború? Na most erre mit lehet felelni? Hát nyugtassam meg, és mondjam, de, hogy nem lesz háború, vagy mondjam azt, hogy lesz háború. Nem lehet erre konkrét válaszokat adni. Mondom, kihangsúlyozom még egyszer, nincs sok ilyen kérdés. Pesten több, a pestiek jobban érdeklődnek. A német egy kicsit visszahúzódott, nagyon kis része foglalkozik politikával. Az idősebb generáció érzi a levegőben a rosszat. Hát ez ami ugye nyugtalanítja őket, a fiatalok fütyülnek az egészre, nem érdekli őket. Itt más problémák vannak, a fiatalok elidegenednek, van egy ilyen elidegenedés, ez a digitális forradalomnak egy része, nincsenek személyes kapcsolatok, és sok gazdasági probléma, amit a fiatalok már éreznek. De hát Istenem, ez általános. Tehát mondom, a környezetemre nézve nincs zavaros hangulat. Általában mosolygó fiatalok, boldog anyák, akik tolják a parkba a kisgyereket, akik mosolyognak. Szóval nagyon jó a hangulat ilyen szempontból. Én vagyok az, aki
szomorúan nézem őket, és azon gondolkozom, és teszem fel magamnak a kérdést, hogy mi lesz ezután. Ezután a zavaros, abszolút bolond világ hova vezet. Na, ennyit Rita erről. De ha már a világ, igen, mondhatja tovább is, de gondolom... Na jó, hát nézze, a világhelyzetről van két dolog, két kérdés. Két állapot, hogy így mondjam. Az egyik a jelenünk, a másik a jövő, amit elképzelünk. Rita, a jelenünk sajnos háborúk, migráció, demográfiai válság, a javak aránytalan elosztása. Na most ez 4-5 műszó szavak, amik takarnak dolgokat, de ez van, ez a mai jelen. A jövőnek, hogy mondjam, valószínűsége van csak, mert jövőt nem ismerünk. Az én elképzelésem az, hogy lesz egy többpólusú világ, a szuperhatalmi egyeztetés szükséges, enélkül nincs jövő, a globalizáció lefékezése, ami egy lényeges feltétel, hogy normálisan tovább éljünk, és helyette a úgynevezett lokalizáció felépítése. Emellett a nemzetállamok megerősítése, amit persze sokan nem szeretnek, és garantált szuverenitás, ami minden nemzetállamnak meg kell adni. Emellett, ugye, ami nagyon lényeges az én szememben, a vallási ellentétek elsimítása. Na most, ha tovább enged Rita, akkor mindjárt azt mondom, hogy itt vannak problémák, hát ilyesmire, hogy klíma, meg vízhiány, meg ilyesmi, nem is térek ki, mert ezzel annyit foglalkoznak, de kérdezem én, hogy mik lehetnek itt a megoldások. Tehát mi az, ami ezt az egész jövőt esetleg, hát optimistán nézve, egy jobb irányba terelné. Az egyik volna, és ez főleg a mi civilizációnkra érvényes, mert hogy a kínaiak, indiaiak, általában Ázsia hogy gondolkozik, ebben nem szabad belemenni, mert nem értjük őket. Nem az az igazság, hogy távol állnak tőlünk, van egy gazdasági kapcsolat, de az ottani mentalitást nem ismerjük. Még a turisták sem, a 2-3 hetet. Tehát ha maradunk a nyugati keresztény civilizációnál, akkor szerintem az első legfontosabb lépés, amit talán így fogalmaznák meg, vissza a szakrális gondolkodáshoz. Ez egy nagyon tág fogalom, de mondjuk egész röviden az ember legyen végre megint az első helyen, tehát legyen egy emberközpontú társadalom. Egy szónoki felszólítás el a gépektől. Ha ez nem sikerül, nagy bajban leszünk. Itt mindjárt megjegyezném, hogy a baloldalnak az úgynevezett metapolitikai sikere már látszik. Már egy olyan szellemi élet, egy olyan szellemi, hogy mondjam, tompultság vagy butaság özönlött el a nyugati civilizációt, aminek nem tudom, hogy egyáltalán meg lehet-e állítani. Na most erre esetleg visszatérünk, de tovább menve, nagyon fontos az erőltetett növekedésnek a lefékezése, mert ezt mindenki tudja már, csak nem akarják tudomásul venni, nem lehet a végletekig fejlődni. Hova fejlődünk még? A fejlődés az egy korlátolt valami. Miért? Mert maga a Földünk, az egész glóbusnak megvannak a határai. A természetnek megvannak a maga határai.
Mi az ember a végtelenig akarunk fejlődni, belemásztunk ebbe a nagyon kérdőjeles digitális világba, és ennek a csúcspontja ma már az, hogy nem érdekes, hogy egy ember intelligens, nem érdekes, maradhat buta. Miért? Mert jön a mesterséges intelligencia. Mikor ezt hallom, borsodik a hátam. Tehát ezen átugorva a fogyasztói társadalom túlkapásait kell ellenőrizni, mert az, ami ma van, az van, hogy a napokban hallottam egy jelentést, hogy karácsony után a sok ezer tonna még nagyobb lesz, amit az emberek, mi itt nyugaton kidobunk. Mert vesszük az ennivalót, de aztán egy részét kidobjuk. Hát ez a fogyasztói társadalomnak az egyik őrülete. A másik pedig, amit ugye már említettem, hogy a digitális társadalom veszélyei, az ismertek, de nem törődünk velük. Csak egy dolgot említek, maga a digitalizáció, tehát az, hogy egy smartphone, egy komputer, tehát minden, ami digitális működjön, fantasztikus mennyiségű energiát használ el. Erről megvannak a pontos adatok, de aztán jön még valami, hát itt van ez az úgynevezett kriptovaluta, ugye, hát erről rengeteg vita folyik. Na most a kriptovaluta alkalmazása az még nagyobb energia szükségletet követel. Ezekről már írnak tanulmányokat, de egyelőre senki nem veszi tudomásul, a digitális élet megy tovább, nem tesszük le a smartphone-t, és nem csukjuk be a komputert, és a kriptovalutába pedig már mindenki beözönlik, mert azt hiszi, hogy ott lesz milliómos. Na most vannak itt ezek, amiket elmondtam, ilyen úgynevezett teoretikus megoldások, ezek mind szépek, ezek vagy bejönnek, ezeken lehet persze napokat vitatkozni, de vannak praktikus megoldások, amik viszont megoldhatók, csak akarni kell. Rita, igen. Szuperhatalmi találkozás. Erről már beszéltem én többször. Mit jelent ez? Kína, az oroszok és az Egyesült Államok. Három szuperhatalom. Az egyik gyengébb, a másik erősebb, nem lényeg. Ők hárman uralják egyelőre a világot. Van a BRICS, rendben van, de az egy másik tészta. Ennek a három vezetőnek még eddig nem volt találkozása. Végre üljenek össze. Persze lehet a tanácsosokat, lehet egy pár nagyokos bevon, de a lényeg az, hogy ez a három ember, pillanatnyilag egy Putyin, egy Kim Jong-un, nem tudom a nevét, és a jövőben ugye jön a Trump, üljenek össze, és kérdezzék meg egymástól, hogy te mit akarsz? Mi az elképzelésed? És akkor én is megmondom, a harmadik is. Miért mondom ezt? Mert mind a három ember, hát emberek üljenek össze, és beszéljék meg a dolgokat. Mit lehet a világon szerinted, kérdezem a másik kettőt, változtatni? Muszáj nekünk mindig veszekedni? Vagy meg lehet egyezni bizonyos dolgokba? Tehát ezzel le is zártam. Mindenki érti, hogy mire gondolok. A másik, ami ezzel, párhuzamosan megtörténhet, és ez nem egy játék, nem egy vicc, ez egy komoly dolog lehetne. A nagy világvallások, mondjam, a zsidók, ugye velük kezdjem, ők vannak a legkevesebben. Az iszlám, a keresztények, ugye 2 milliárdan vagyunk. A brahmanisták, India vallása, a buddhizmus, ezek a nagy világvallások vezetői
képviselői üljenek össze, úgy, ahogy Dallasba, meg Davosba, meg mit tudom én, a bankárok összeülnek, üljenek össze ezek, és beszéljék meg, hogy létezik-e az, hogy egy Isten van. Hogy csak egy Isten uralja a világot, csak mi másképp képzeljük el, mint te. Érti, Rita, hogy mire gondolok? Mert ha ez megtörténne, és a szunita, a szítákkal, a másikkal megegyezne, mert marhaságon vitatkoznak, nem térek erre az ellentétre ki, de gyerekség, én ismerem ezt. A szíta-szunita ellentét inkább politikai, mint vallási, mert vallási tétel nincs semmi komoly közöttük, ami elválasztaná a két vallást, vagy a két elképzelést. Az egyik 3-szor imádkozik egy nap, a másik, a szuniták 5-ször, megegyeznek abba, hogy Allah az egyedüli Isten, és hogy kell alamizsnát osztani, és kell imádkozni. Szóval vannak dolgok, amikben megegyeznek, és vannak apróságok, amikben nem egyeznek meg. Hát egyezzenek végre meg, az egész arab világ megnyugodna. És gondolkozzanak azon, hogy a zsidókkal ki lehet jönni. Az egész arab tengerbe a zsidóság egy töpörtyű. Semmi az egész, az a kicsi ország. És felépítettek egy gyönyörű országot, mindenkivel jól ki akarnak, vagy ki szeretnének jönni, nem. Meg akarják őket ölni ott. Tehát ezzel az úgynevezett praktikus megoldásokkal, ami ezt a szuperhatalmi találkozást és a nagyvallások vezetőinek a találkozása, szerintem ez volna az első lépés, ami 2025-ben el kellene induljon, meg kellene valósodjon, és most jön aztán, tudom, hogy sokan mondják, Otto bácsi utópista. De mi van ebben utopizmus? Ez egy praktikus valóság, ami legfeljebb, legrosszabb esetben nem hoz eredményt. De miért ne próbáljuk meg? Na, ezzel, Rita, röviden, ugye ez volt egy jó 15 perc, befejeztem a világ mai helyzetét. Mi az, ami még érdekes? Milyen kérdés volna az, ami... Románia? Romániával kapcsolatban van egy nagyon érdekes dolog. Írtam egy írást, egy cikket, nem tudom, aztán lehet, hogy elküldtem, Rita, már nem emlékszem, a nyugati jelennek. Közvetlenül az elnökválasztás előtt. Nem közölték le, ami nem fordult még elő, és a főszerkesztő megindokolta, hogy az, amit én leírtam ott, az nem hasonlít, vagy nem egyezik a mi, ez alatt az RMDS-t érti valószínűleg az én főszerkesztőm. Tehát az RMDS, ugye a romániai magyarság, stb. Pártjának más az elképzelése. Jó, akkor elküldtem a Krónikának, ugye egy nagy volt napilap, ezek most már nem jelennek meg csak az interneten. 2 nap után jött a válasz, hogy Ottokám, mindent leközöltem, eddig ezt nem lehet leközölni, mert jött a halandzsa. Végül aztán az interneten olvasták. Ebben mit mertem megpendíteni? A következő, 2 mondat. Nem kell hisztériázni, hogy a románoknál a jobb oldal, a szélső jobb oldal előre tört. Na és ha előre tört, joguk van, nálunk is van szélső jobb oldal, és mi is a magyar felfogás konzervatív jobboldali. Na most, ha a románoknál ilyesmi elkezdődik, azzal nem biztos, hogy meg akarják ölni a magyarokat, de lehet egy lépés olyan irányba, hogy Románia is csatlakozik egy szlovák, magyar, cseh,
Tehát egy olyan elképzeléshez, ami közelebb áll a békéhez, távol áll a NATO erőszakoskodásától, és nem Putin barát, nem arról van szó, de azt az elvet vallja, hogy velük is kell tárgyalni. Na most ezt az elvet vallaná esetleg az a Kalin, azt hiszem Grigorescu vagy Georgescu, most hirtelen nem tudom, röviden Kalin, ez egy új figurája a román politikának, aki van valami, nem tudom milyen tanári végzettsége, de egy ismeretlen figura. Valahonnan előkerült, és az első futamot megnyerte. Erre följött egy óriási balhé, a TikTok, az oroszok, hát Reti a maga ezt jobban tudja, mert rengeteg vita volt erről, és egyszerűen lefújták a második futamot, és hogy mi lesz, nem lehet tudni. Na most én ebben a cikkben megmertem azt pendíteni, hogy azért, mert valaki a vasgárdistákról mondjuk pozitívan beszél, és a NATO-t bírálja, és hajlandó volna az oroszokkal tárgyalni, az nem biztos, hogy magyar gyűlölő, de az Orbáni politikát követné, ha hagynák. Hát ez az, amit én nem értek. A jobboldal Európában a Patrióták Szövetségében gyülekezett. Nem beszélek erről semmit, mindenki tudja, mi ez. A Patrióták Szövetségében a magyarok, osztrákok, csehek mellett ma már ott vannak a franciák, a hollandok, a belgák, a mit tudom én mi, mindegyik a maga kis jobboldali pártjával, hogy úgy mond. Na most miért ne csatlakozhatna egy román jobboldali párt, mindegy, hogy ők kit gyűlölnek, vagy kit imádnak, de egy jobboldali párt, azzal a 8 vagy 10 képviselővel ehhez a kvázi szövetséghez, amiben például a mi miniszterelnökünk óriási reményt táplált. Én már kicsit szkeptikus vagyok, de jó, hogy van. Jó, hogy van. Miért nem hagyjuk a románokat is csatlakozni egy olyan elvhez, egy olyan elképzeléshez, ami esetleg megváltoztatná az európai politikát. Nem elképzelhető, az bocsánat, hogy beleszólok, de hogy nem elképzelhető az, hogy a román nacionalizmus, jobboldaliság, az nem teljesen elválasztható a magyar ellenességtől, és az ott élő magyarok ezt érzékelik? Rita kedves, ott éltem 30 évet. Ezért kérdezem. Ismerem a románokat, ismerem a magyar helyzetet, akkor, amikor én ott éltem, sokkal rosszabb volt. Sokkal rosszabb. Én voltam ott többször a Securitate fogságában, leültem 3 évet a börtönökbe, tudom, mit jelent mondjuk egy magyar ellenesség. De akkor is volt 6 színház, akkor is volt a György Udés idejében és a Ceausescu alatt. Volt 6 magyar színház. Voltak magyar iskolák, voltak magyar újság, tehát volt egy magyar média. Voltak atrocitások, voltak megjegyzések, volt kicsi balhé. Na most annál a helyzetnél, annál a 30-40 év előtti helyzetnél a mai jobb. Jobb, mert bár kevesebb a magyarság, akkor voltunk 2 millióan, vigyázz, és most van 1.200.000. Most van 6%. És ebből a 6%-ból elment egy nagy része szavazni, lekopogom, nagyon jól tették, és ott ülnek a parlamentbe. És ott lesznek a kormányba. Na most, hogy lesznek esetleg olyan pártok 4%, 5, 6, 8%, mit tudom. Az egyik jobboldali párttal már megbeszélték, a koalícióba bent lesz. A szociáldemokraták, liberálisok és az RMDSZ mellé, most hirtelen nem jut eszembe a neve, egy kimondottan jobboldali román párt ott lesz a kormányban.
meg kell velük beszélni a problémákat. Hát a románok se hülyék, könyörgöm, nem kell őket lenézni, hogy a politikai kultúrájuk visszamaradt európai viszonylatban, ha persze, de hát a miénk se, mit tudom én mi, általában a Kelet-Európa, erről most nem akarok beszélni, ugye, a svájciakhoz nem lehet minket hasonlítani, és az Egyesült Államokban van 2 párt, és azok eldöntik, hogy ki jön most én vagyok, holnap te jössz. Az angoloknál is van 2-3 párt. Ha megnézi a kelet-európai helyzetet, lengyel, cseh, szlovák, román, magyar, bolgár, albán, hogy hány párt van összesen, akik mind uralomra akarnak kerülni. Ugye, ez gyerekség. Tehát mondom, ez már egy másik probléma, de abba bele kell, Rita, törődni, hogy hiába sírunk, Trianont nem lehet visszaállítani. Ez ma már nem kérdés, Trianon kérdése. Trianon lehet síratni, lehet vitatkozni rajta, de Trianont nem lehet megváltoztatni. A valóság az, hogy van 6% magyarság, és van 94 román. Ezekkel vagy kiegyezünk, mert mi vagyunk kvázi az okosabbak, és okos enged, szamár szenved, vagy megint várjuk a balhékat. Én most erre nem térek ki, de van az én gondolkodásomban van egy kicsi antropozófiai, ez az antropozófusok, ez egy szekta volt, vallási, filozófiai társaság a Rudolf Steinernek. Na most erre nem térek ki, ez egy hosszú mese, de ezek azt vallják, hogyha a mágneses erőddel a másik iránt jó indulatot küldsz át, ez elég misztikusan haladszik, ugyanilyen pozitív választ fogsz kapni. Erről én már egyszer beszéltem, Rita, ott, de hát ezt nem ismétlem meg. Tehát a román helyzetet én így látom, és ez a logikus, meg kell várni. Különben erről rengeteg cikkezés folyt, és most már nyugodtan állíthatom, hogy már egy Bayer Zsolt, de a nagy sztárja a mi jobboldali médiánknak, és többen is nekem adnak igazat, illetve annak az elképzelésnek, hogy nem baj, ha a románoknál jön egy jobboldal, egy olyan jobboldal, akik az Orbán-féle politikát nem ellenségesen, hanem barátságosan. Na most itt mindjárt gyorsan hozzáfűzöm azt, hogy amerikai szemmel és Brüsszel szemébe nézve ez egy borzasztó dolog volna, ha Romániát kvázi leszakítanák az amerikai érdekeltségről. Ez egy borzasztó tragédia volna, így gúnyosan, mert a lengyel-román előőrsök, a NATO 2 elég nagy országának az előőrseire támaszkodik ez a NATO keleti politikája. És ez eddig nagyon jó bevált, mert tele vannak fegyverekkel, tele vannak amerikai tanácsadókkal, hogy a lengyelek esetleg meggondolják magukat, amit most a Visegrád találkozó tegnap előtt, vagy nem tudom, most volt a napokban, valami, mintha azt éreztem volna, és többen is azt érzik, de a lengyelek talán egy kicsit, hát hogy mondjam, hajlamosak arra, hogy ezt a dolgot átgondolják. Hogy érdemes az oroszokkal állandóan évszázadok után még mindig vitatkozni, verekedni? Rita, ez egy külön kérdés, megint sajnos az időnk az nagyon szalad. Trumpra visszatérve, ugye, mert Trump most a fő szereplője a világnak, én örülök a részemről, persze, hogy
a Bideni kormányzat szerintem az semmi nem volt, ez egy őrület. Örülök Trump győzelmének, de nem vagyok abban biztos, hogy Trump biztosítja a világbékét. És ennek van egy nagyon egyszerű magyarázata. Sajnos kell hinni, amit látok, és sokan látnak, kell hinni a háttérhatalom létezésének. A Trumpot körülveszik olyan tanácsadók, ennek az úgynevezett háttérhatalomnak a politkarjai behálózzák, már most lehet ezt megfigyelni és észrevenni, akiknek az elképzelésük egészen más, és nem békepárti. A háború szükségességét nagyon-nagyon régen a világ már megismerte. Mert vannak emberek, vezető emberek, akik a háborút egy abszolút szükséges dolognak tartják. Most hirtelen megint mondok valamit, a 60-as években a Kennedy kormányzás alatt, ami elég rövid volt, elindult egy bizonyos gondolkodás, és nem tudom, hogy ki hallott erről, hát sokan hallottak, ez a Iron Mountain jelentés, nem tudom, hogy Iron Mountain, nem tudom, hogy ejtik Iron Mountain, nem tudok angolul, ez magyarul vashegy. Na most ez a vashegy, ez a Hudson város közelében van, ez egy bunker, és magas rangú politikusok, ilyenek, mint például a McNamara, és hasonlóak, aki évekig volt védelmi miniszter, aztán a Világbank igazgatója, stb. Szóval olyan magas rangú, nagy befolyású politikusok megkértek egy bizottságot, kb. 15 emberből állt, akik egy jelentést kellett összeállítsanak, hogy mi lesz akkor, ha jön a béke. Mert ez a háború, illetve a hidegháború alatt volt, és a tendencia akkor a Kennedy éra alatt az volt, hogy Kennedy igen, a hidegháborút le akarja építeni. Egy abszolút békés szándék. Aztán jött a kubai válság, Hruscsov telefonbeszélgetés, megúsztuk a háborút. Aztán jött Vietnám, tehát további karcsörgetés. Na most ez a jelentés, hát ez a jelentés sok száz oldal, ez egy titkos jelentés volt, a 15 embernek a személyét nem tudtuk meg, a közvélemény, nem tudjuk, hogy kik voltak, de az egyikük azzal az érvel, hogy ezt nem szabad titokba tartani, átadta a médiának, a sajtónak. És az egyik ismert, nem tudom a lapot, megjelent a jelentés, de aztán gyorsan el is tűnt. Na most ebbe egy nem lehet az egész jelentésről, mert nem is olvastam át, mert nincs is, nem lehet elolvasni. Kivonatok vannak belőle, ez a jelentés kiemeli azt, hogy a mai modern társadalom, a mai modern kormányzat háború nélkül nem létezhet, mert szerves része egy modern társadalom szerkezetének. Na most ez, amit így elmondtam, ez már ijesztő, és az agyamba elindul egy ilyen ide, hogy lehet emberek ilyet állítsanak, mikor a háború a másik embert megöli. Tehát azért mondtam már az elején, hogy az egyik legfontosabb, amit el kell kezdjünk, nem egy háborúpárti, hanem egy emberpárti, egy emberközpontú, szakrálisabb, nem kell elmenni a templomba ötször, és nem kell imádkozni, de egy normális gondolkodáshoz vissza kell térjünk, ahol ember az emberrel szóba áll, gondolkozik, ugye, annak idején az 1600-as években elindult egy
modern filozófiai gondolkodás a francia Descarteshoz kötik ezt, aki azt mondta, hogy gondolkozom, tehát vagyok. És ez sokat mond. A modern filozófiát ettől a kijelentéstől számítja a filozófia. Mert ha nem gondolkozom, akkor nem vagyok. Ez az emberi tudatnak a legnagyobb, hogy úgymond a találmánya, hogy az ember gondolkodik. Csak mi most nem gondolkozunk, csak cselekszünk azt, amit nekünk diktálnak. Ha ez így megy, Rita, tovább, nem látok rózsaszín jövőt. Tehát a szakrális gondolkodás, amit én itt megemlítettem, ezen el kell gondolkozni, és mikor ezen filozófálnak, én olvastam például ilyesmit, és ez abszolút logikus, hogy mi a szakrális gondolkodás. A szakrális gondolkodás egy mondatban az, hogy elismerjük az embert, mint csoda, mint csodát. Mert ilyesmi, hogy ember nincs több az univerzumban. És az ember él, tehát maga az élet az egyik legnagyobb szakrális csoda. Teljesen mindegy, hogy egy Isten teremtett minket, vagy a természet eredménye, hogy így mond vagyunk, az élet, az emberi élet megérdemli, hogy foglalkozzunk vele. Tehát gondolkozzál, tekintsd az embert a legtökéletesebb és a legértékesebb teremtménynek, és ha ezt elérjük, hogy az emberek így elkezdenek gondolkozni, már egy új világ kezdődhet. Hát mit mondjak még, Rita? Ezt lehetne folytatni még órákig. Volna még egy gyors kérdés? Kérdésem az volna nem is egy, hanem több, az időnk viszont nagyon-nagyon kevés, úgyhogy inkább arra kérném is, illetve én itt a Hit Rádió nevében is kívánnék nagyon boldog karácsonyt és nagyon boldog új évet, és megköszönve azokat a beszélgetéseket, amit ebben az évben lefolytattunk. Rita, egy perces vers mehet? Mehet. Igen? Igen. Na, a napokban került egy régi adivers a kezembe, azért érdekes, mert az ősz az most fejeződik be, hát a naptáron valóságban. Tűnik december 21 ugye a tél kezdete. Ez egy régi Léda vers, amit annak idején nagyon sokan erkölcstelennek, perverznek, mit tudom én, hát az akkori felfogás más volt. Ténylegesen furcsa a hangja, de én azért kedvelem, mert ad egy ilyen őszi hangulatot, egy kis melankóliát, és plusz van benne valami nagyon érdekes szerelmi gondolat. Ady Endre, éjjanász az avaron. Útra kelünk, megyünk az őszbe, zsíjogva, sírva, kergetőzve, két lankat szárnyú, éjjel-madár. Új rablói vannak a nyárnak, csattognak az új héjaszárnyak, s dúlnak a csókos ütközetek. Szállunk a nyárból, űzve szállunk, valahol az őszben megállunk, fölborzolt tollal, szerelmesen. Ez az utolsó nászunk nékünk, egymás húsába beletépünk, s lehullunk az őszi avaron. Ezzel a verssel búcsúzom, kicsit furcsa vers, de sokan ismerik, és talán a hangulatot elkapják. Mindenkinek kívánok egy nagyon boldog ünnepet, ami talán meghozza a rövid fegyverszünetet, amit ugye Orbán Viktor javasolt. Ugye ezzel fejezem be. Nagyon furcsálottam és csodálkozom, hogy mit mondjak,
az ukrán bohót egyszerűen elutasítja, azért, mert hát kvázi az Orbán, mit akar az Orbán, de ő nekem ne javasoljon békét. Én remélem, hogy holnap után lesz a nyugatiaknak, vagy az amerikaiaknak annyi esze, hogy igenis rábeszéljék Ukrajnát, és legyen legalább 2 hét fegyverszünet. Ha ez nem lesz, akkor nagyon-nagyon csalódtam. Rita, minden jót, kézcsókom az egész családnak, és hát persze az egész stúdiónak, a Hitrádiónak kívánok kellemes karácsonyt, boldogságot, békét, és egy boldog új évet, és az új év elején mindjárt találkozunk, lehet, hogy a cómot csak megoldjuk. Rendben. Nagyon szépen köszönöm. Hollai Hess Ottót hallották, írott publicistát. Köszönjük szépen.